Most nem mondtam, hogy össze kell puszilni most. Na jó, oké, üljél le szépen. Ja. Sít. Hol mész? Menjél inni. Kiszáradt a nyelv. Gyere csak, gyere vissza. Szevasz. Na, most folytatja. Na, jó, nyugalom, kivukasztad a pólómat. Manó. Üljél le. Néznek a nézzék, hogy milyen rossz vagy. Van saját YouTube csatornád, öcsém. Na, nézd meg, nem bírok. Manó, üljél le. Jó, oké. Jó, Manó legyél. Jó, Manó legyen, Liza. Figyelj csak, hogy lettél te Manó? Attila adta neked ezt a nevet, hogy Manó? Manó. Igen. Postás Janó, te meg vagy Manó.